nem mondhatjuk, hogy nem élhető, mert itt élünk, és nem is akarunk nagyon elmenni. Törökszentmiklóson élek. Egész korai gyerekkorom óta kötődöm ehhez a városhoz, de volt azért hosszú időszak, amikor nem itt éltem. De az is nagyon fontos volt ahhoz, hogy rálássak kívülről, hogy mi az, ami miatt mégiscsak visszatértem. Nem vagyunk annyira jásság, nem vagyunk annyira nagykunság, Közép-Tiszavidék vagyunk, és betelepített lakosság. 300 éves Törökszentmiklós, nagyon büszkék vagyunk erre. Egységes mélyebb kultúrát nehéz megtalálni, viszont aki itt a közösségi életben megtalálta azokat a kötődési pontjait, amik meghatározóak az életében, ők valahogy kötődnek a városhoz. Én azt hiszem, én is ide tartozom. Laci egyszer kapott egy díjat, és a méltatásában azt olvasták föl, hogy a közössége iránt rendkívül elkötelezett, szívós ember. És ezen akkortájt, amikor ez kiderült, nagyon sokat nevettünk, de mégis, hogyha azt kérdezett tőlem, hogy milyen a Hajnal Laci, akkor azt mondanám, hogy a közösségért rendkívül elkötelezett, szívós ember, akinek elképesztő kreatív tartomány van az agyában, a szívében, mindenben meglátja azt, amiből a közösség hasznára tehet valamit. Ma már a helyi közösségekre sokkal nagyobb hangsúlyt kell fektetni, mint korábban. Hogy tartsuk meg a városunkban azt a lakosságot, amelyik képes a saját életért is valamit tenni, de visszafordul, nem távolodik el oda, ahol esetleg jobb lehetőségek vannak, hanem megpróbál a saját környezetért tenni, gondolkodni rajta, hogy mit kellene esetleg máshogy, mint addig. Itt évente egy alkalommal a zenével teremtünk közösséget. A zene ürügyén idejön több száz ember, és máshogy használja ezt a teret. Most kiállítást csak 10 évenként csinálunk, mert nem lehet minden évben újat, nincsenek új képek, de az igény az megmarad, hogy össze kell jönni, kifestik a házakat, lenyírják a füvet, minden megszépül, és akkor az egyszerű kis környezet, amiből korábban menekültek az emberek, mert nem volt annyira élhető, mint amennyire a divatos város, és elhagyták a fiatalok, az akkori fiatalok, azok visszatértek a szülői házat, megnézték, vagy a már régen eladott házaikat megnézték, és ez máig működik, szinte minden szeptemberben egyszer az évben. Az első támogatott, jó felkészült ember, nagyon tudja, mit akar. Ha elbizonytalanodik, azt valószínűleg hamar meg is oldja. Nagyon sok dologban képes önmagát meghaladni, saját erejéből is, vagy a környezete segítségével. Egy éles szem, meg egy nagyon nyitott szív jellemzi őt. Az a legnehezebb, hogy máshogy szocializálódtam, és belül egy csomó akadály van ehhez. Tehát akár egy önbizalom megerősítés mindig nagyon jól jön, még mindig nagyon sok felé szeretnék megfelelni. Szakmai sikerem az, hogyha egy folyamatot sikerül életben tartani. Tehát egyszeri rendezvény, az sok van, nagyon sok, viszont évtizedekig működtetni valamit, de azt mindig megújítani, az egy nagy kihívás.
valahol a végeredményben mégiscsak az derül ki, hogy több minden köt össze bennünket, mint ami elválaszt. Fedezd föl a környezetedet, és próbálj meg rajta valamit változtatni. Úgyhogy a világ jobb legyen egy kicsit.